Úgyhogy nagyon-nagyon fontos, hogy azt hangosítsuk ki, ami jó, és megfelelő módon tálaljuk nekik azt is, amikor iránymutatunk, és a hibáikat szeretnénk korrigálni. A lelki elcsendesedés nálunk, hogy most maradjunk az advent témájánál, úgy zajlik, hogy adventi naptárt azt mindig készítünk. Hát a korábbi években ezt én készítettem meglepetésként, mindig, hát nem is ez a szokásos ablaknyitogatós csoki naptár szokott nálunk lenni, hanem készítek 26 cetlit, amelyet, hogyha kinyitunk, akkor az egyik oldalán egy bibliai ige található, a másikon pedig egy az adott napra vonatkozó jó cselekedet felhívás, ami azt jelenti, hogy hív föl valakit, akivel már régen találkoztál, vagy legyél valakinek az iskolában az angyalkája, legyél vele különösen kedves, vagy mit tudom én, este közösen tartsatok Zsoltár éneklő versenyt. Nálunk ez nagyon gyakori, hogy csak úgy spontán leülünk az esti imádsághoz, és akkor kitaláljuk, hogy Zsoltár éneklő versenyt tartsunk, mindenki választ egyet, előadjuk, és utána soha nem szoktuk megszavazni, hogy ki a győztes, hanem az élmény a fontos, ez a miénk. És itt az adventben minden nap megélünk valami hasonlót, és ezt szokták kinyitni, ezeket a kis kártyákat én föl szoktam csipeszelni a tükörre, ott található végig sorban, és minden reggelre a hűtőnek van egy pereme, az angyalka, mindenki tudja, hogy ki az angyalka, a családban, aki ezt oda teszi, de mindenki eljátsza, hogy hú, hát oda került az a kis finomság, a gyerekeknek oda van készítve egy szem gumicukor, vagy egy kis szem csoki, nem kell túlzásokba esni, nem az a lényeg, hogy ennyi, hanem az öröm, a meglepetés, és így kap a lelke, és kap a teste, és igyekszünk egész nap visszacsatolni erre, hogy na, ma kivel voltál kedves, kinek tudtál örömet szerezni, és az igét sem feledjük, amit kaptunk a naptárban, és este az elcsendesedésnél ezeket újra közösen átbeszéljük, hogy kinek milyen élménye volt, milyen megtapasztalása, és hogyan élte meg azt, amit az angyalkától feladatul aznapra kapott, és lám